Köszöntök szeretettel mindenkit! Ebben a videóban a romániai álhírek típusait vesszük sorba, és azon belül is azokat az álhíreket, amikor valami túlságosan szenzációs, vagy esetleg túlságosan vicces, ahhoz, hogy igaz legyen. Nézzük, hogy milyen példák vannak erre. Az egyik legutóbbi példa, ez egyébként egy személyes kedvencem, ami arról szól, hogy Dracula kastélyában töltötte a Halloween-t Elon Musk, és ez gyakorlatilag a szinte teljes román médiát bejárta, és a magyar nyelvű média egy részét is, tehát ez a szomszédba is átjutott ez a hír. Nagyon-nagyon hangzatos, szuper érdekes, egyetlen egy probléma van vele, az, hogy nem igaz, de ez pontosan beleesik abba a kategóriába, amikor az ember ezt várja, hogy Elon Musk egy ilyen extravagáns valaki, tehát el tudom róla képzelni, de az álhíreknél nagyon óvatosnak kell lennünk, mert ez akár igaz is lehetne, esetében szinte mindegyik bele szokott esni valahogy, de megvannak azok a jelek, amikből ki lehet szűrni, hogy mégis álhírről van szó. Szintén egy nemrégiben a közösségi médiát és egyébként a média többi részét bejárt vicces hír, ami arról szólt, hogy egy pizzás doboz buktatta le Andrew Tate kickbox bajnokból lett valóságshow hőst itt Romániában. A sztori szuper hangzatos, ugyanúgy, mint az Elon Muskos, annyi az egyetlen egy probléma, hogy ez sem igaz. Egy másik ilyen nagyon hangzatos és egyébként a vicces kategóriába tartozó hír, egyébként álhír, ami szintén a mainstream média egy részébe is bejutott, ez arról szól, hogy ukrán romák orosz tankot loptak az orosz-ukrán háború kapcsán. Nagyon hangzatos, nagyon érdekes és még vicces is, egyetlen egy probléma van ezzel is, hogy nem igaz. Mert nézzük egy kicsit részletesebben ezeket a híreket. Ugye Elon Musk kapcsán a romániai mainstream sajtót is bejárta ez a szuper hangzatos hír, hogy ő ugye Dracula kastélyában, Erdélyben fogja tölteni a Halloween-t. Hogyha egyébként Elon Musk Erdélyben bulizott volna, akkor valószínűleg a megbízható világsajtó, mainstream média részében is olvashattunk volna, amit gyanút keltő, hogy ilyen források, tehát komolyan vehető, jó nevű, például mondjuk a BBC nem adott róla hírt, pedig hogyha ez így történt volna, akkor biztos, hogy az ő érdeklődésüket is felkelti. Tehát amikor valami szuperszenzáció van, és arról azért a média egy része hallgat, a komolyan vehető média egy része hallgat, és egyébként Elon Musk önmaga is, tehát azért elég magamutogató ahhoz, hogyha tényleg Dracula kastélyába jött volna Erdélybe, akkor azért ott az ő hivatalos közösségi média platformjain is hallottunk volna valamit, de semmit nem hallottunk róla, tehát ez is mutatja, hogy ez a sztori nagyon gyanús. Először a román médiában a tudomásunk szerint a Mediaflux nevű bulvár média oldal tette ezt közzé, majd a Libertácia, amely egyébként egy megbízható oldal, tehát ebből is látszik, hogy a mainstream médiából is bejutott ez az álhír, és utána ezt tovább vették a többi médiumok. Majd az erdélyi magyar sajtó inger küszöbét is elérte, a magyar sajtóban is lehetett, erdélyi magyar sajtóban is lehetett erről olvasni, majd pedig a magyarországi mainstream média egy részébe is bejutott. A Magyar Nemzet még azt is tudta Magyarországon, hogy Tokay Asszút is ittak a nem létező partin. Ezt nem tudom, hogy honnan vették ezt az értesülést. A portfólió szerint az évszázad partija történik Erdélyben, tehát óvatosnak kell lennünk ezekkel a szuperszenzációs hírekkel, hogy nagyon beleillenek az előzetes várakozásainkba. A pizzás doboz kapcsán szintén a romániai, illetve a magyar sajtóban is megjelent ez a hír, hogy pizzás doboz buktatta le Andrew Tate-et. Nagyon hangzatos hír, de ez is a túl szép ahhoz, túl szenzációs ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába tartozik. Utána a cáfolatok is megjelentek már egyébként a magyar sajtóban, hasonlóképpen az Elon Muskos erdélyi Halloween partiról, ahol szintén helyreigazítást közölt aztán a magyarországi mainstream média. Tehát a mainstream médiát azért szoktam mindig ajánlani, hogy annak ellenére is a mainstream médiából fogyasszuk a híreket, hogy még ők is betörhetnek ilyen szenzációra, mert utána ők helyreigazítást közölnek. Tehát ez nagyon-nagyon fontos különbség az álhíreket közlő médiumok meg a mainstream média között. Itt egyébként a román hatóság sajtóközleményét, hivatalos sajtóközleményét látjuk az Andrew Tate ügyben. Itt semmiféle jelzés nincs arról, hogy a pizzás doboz buktatta le.
és nem is kellett volna, hogy lebuktassa, hiszen ő maga a saját Twitter oldalán már napokkal ezelőtt posztolta arról, hogy Romániában van. Hasonlóképpen bejárta ugye a sajtót az, hogy ukrajnai romák ugye tankot loptak, ez megint a szuperhangzatos hírek közé tartozik. Itt néhány jel arra, hogy ugye álhírről van szó, egy túl szenzációs, túl szép, mulatságos ahhoz, hogy ez igaz legyen. Itt például nem .ro végződésű oldal, bulvár oldal tette közzé, ez is lehet egy jel adott esetben az álhírekre. A cigányok királya is beszélt róla, hogy mit tud az esetről, a meg nem történt esetről. Tehát nagyon óvatosnak kell lenni, tehát amikor nem létező esetre reagáltatnak valakiket, attól még nem biztos, hogy az igaz, mert hogy valamit beszélnek róla. Valójában egyébként katonák vontattak el tankokat, és az erről szóló felvétel terjedt el úgy ebben a vicces formában, hogy na, ukrajnai romák lopják éppen az orosz tankokat. Még egy ilyen szuperszenzációs hír, focistákkal kapcsolatban ugye horvát labdarúgó válogatottról elterjedt, hogy ők annyira jó emberek, hogy a foci VB-n szerzett jövedelmüket jótékonysági célokra fordították. Ennek is bedőlt egyébként a mainstream sajtó egy része. Leonardo DiCaprio esetében is 10 millió dollárt adományozott az ukrán hadseregnek, ebből sem igaz semmi. Tehát attól, mert hogy valaki szereti ezeket a sztárokat és ezeket a sportolókat, nem biztos, hogy a róluk szóló jó hírek igazak. Az álhírek készítői viszont pont ezekre a jó érzéseinkre támaszkodva vernek át minket, tehát csak óvatosan az ilyen nagyon-nagyon jó hírekkel, fenntartásokkal kell kezelni. Mik a gyanús jelek összefoglalva ezek esetében? Amikor valami túlságosan szenzációs, bombasztikus, túlságosan vicces, túlságosan jó, túl beleillik a erőzetes várakozásainkba, akkor mindig gyanakodjunk. Amikor ez az el tudom képzelni érzés van, de egyébként szenzációs, olyankor valami turpisság van a háttérben, tehát amikor nagyon beleillik a vállalkozásainkba, sztereotípiáinkba, akkor legyünk óvatosak. De hát ezt ugye észre kell venni magunkon, tehát nagyon nagy tudatosság kell, de pont a szenzáció meg az érdekesség kikapcsolja a kritikai érzékünket. Az álhírek azt mondják összességében, amit hallani akarunk, tehát hogy azt akarjuk hallani, hogy a horvátok olyan jók, hogy még a pénzüket is odaadják, de ezeknek nem szabad bedőlnünk. A mainstream nemzetközi sajtó hallgat a világszenzációról, tehát arról, hogy Elon Musk Erdélyben Halloween partizik, szuper hír, de még sincs a nemzetközi sajtó megbízható részében valamiért szó róla, az mindig gyanús. Ne higgyünk azonnal blogoknak, vlogoknak, egyszemélyes oldalaknak, közösségi média oldalaknak, ami csak ilyen helyeken bukkan föl, legyünk nagyon-nagyon-nagyon óvatosak. Mindig nézzünk utána az információknak. Mindig több forrásból tájékozódjunk, adott esetben akár nemzetközi forrásokat is vegyünk igénybe, nyilván a nyelvtudás ebben segít, de ez sokat jelenthet az álhírek elleni küzdelemben és ezek leleplezésében. Mielőtt bármit készpénznek veszünk, bármilyen hangzatos szenzációt, előtte gondolkodjunk egy kicsit, várjunk egy kicsit, nézzünk utána, járjunk utána, mielőtt megosztjuk, illetve mielőtt elhisszük, mert ezzel nagyon sokat tehetünk saját magunkért, meg az ismerőseinkért is, hogy ne terjesszünk álhíreket az ő köreikben. Köszönöm szépen a figyelmet, a Média Detektív többi videójában még hasonló álhír kategóriákat láthattok a romániai álhírek esetében.